És ha minden igaz, újraindul az élőadás. Hello, hello, sziasztok, kedves barátaim! Én Jani vagyok, és ez a Maja Games, köszöntelek benneteket. Itt tartunk a Victoria 3 gameplay sorozatunk 21. részénél Sokotóval, ahol a napi kis teendőinkkel foglalkozunk. Szóval itt vagyunk újra. Szerbusz Balázs, köszöntelek újra itt a Maja Games csatornán. No, lassan megvannak akkor az üvegiparjaink, szóval haladunk tovább a játékban. Nagyon jó, és az edukáció mehet is föl harmadik szintre, úgy röptibe-septibe nagyon-nagyon gyorsan, mert szeretném, hogyha ez elindulna most már visszafele, fölfele. No, akkor. Na mi újság, Balázs, sikerült neked is pihenni egy kicsit? Így hallgatva a bár hangomat? Közben az életszínvonalat kéne nekünk jobbá tenni, ugye azt vállaltuk. Hát meglátjuk, hogy mit tudunk tenni. Szervusz Richard, köszöntelek újra. No, lássuk csak, mire kattanjunk rá. Amondó vagyok, hogy mivel itt Timbuktuba elkezdtük gyártani itt a robbanóanyagokat, akkor most már menjen oda, és akkor menjen ide mi az már, a műtrágyából is 2, vagy szóljon. Jól teszed, jó étvágyat! Én gyorsan falatoztam egy kicsit, aztán jöttem is vissza, hogy még az utolsó adás még a mai napra meglegyen. Háborúzok. Ja, tényleg háborúzunk, tényleg, mert itt foglaljuk el itt a dél-afrikai rész most már ténylegesen. Szóval... végre ki is tör a háború. Kutya nem szól bele. Hát mondjuk itt nagy érdekeltsége nincs senkinek, valószínűleg hozzá. Na, ki is tört a háború. Szerbusz Soma, köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Gyorsan végiggyalogunk itt a sereg nélküli kis tartományba, és vége is van a háborúnak. Köztesen meg amondó vagyok, hogy megtámadhatjuk őt is, mert miért ne? Na, támadjál, légy szíves. Szerbusz Csaba, köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Na, ez is megvolt, ez a gyors háború. Na, itt már van ellenállás, itt már van 3000. Szóval... itt már van egy picike ellenállás, viszont én nekem így a lőszergyáraimat lehet, hogy nem kell most már fenntartanom. Ugye, mert én... ja, ópium az mehet privátba, tea mehet privátba, az nem feltétlen izgat engem. Hello, sziasztok, újonnan érkezők. És afro antilleai migrálás történik ide be kis hazánkba. Jött 22 000 ember bemigrált az országba. Köszöntelek titeket, vallásunk, kultúránk adott, és mi is tiszteletbe tartjuk a tiéteket itt a játékban. Ó, közben én azt onnan leveszem, mert csak kíváncsi voltam, hogy hol tart a gép. Standard of Living-et. Jó, veszítünk autokráciát, vagy autoritit. Na, csak ki tudom mondani végre. Viszont kéne még nekünk építkezni, mert ez így lassú. Ez így lassú, szóval mi lenne akkor, hogyha a rubberre rákattannánk? Hol jövedelmező? Dahomeyben. Vagy Nigériában. De azt mondja, Beninbe is nagyon jó, hát akkor mit tudom én. De ez mihez lesz jó? Nem is emlékszem. Igen, migráció is van, igen. Tehát teljes migrációpolitika, igen, Balázs kérdése ugye az volt, hogy ugye ilyen is van, hogy migrálnak az emberek, bizony, tehát itt a teljes politikai paletta, ami a játékban jelenleg benne van, ezen belül mindegyiknek 4 szintje van, szóval
Az alap állami struktúra, monarchiától kezdve bármiig, szavazati jog, nincs szavazati jog és társai autokrácia, kulturális elfogadások, milyen szinten, ethnostate, ugye második világháború innen indult, Németországból, vallások, a vallásnak az elfogadása, szóval belső dolgok. Szóval azért mondom, hogy igen, van rengeteg dolog a játékba. Gazdasági politika, gazdasági berendezkedések. Ó. Szóval itt az adózással több pénzünk is lehetne. Ami amúgy nem lenne egy rossz dolog. Na, ugye a női jogok azok végre megvannak, és akkor így a nőknek is végre jogot adhatnánk a kezébe. Ami nem lenne egy buta dolog. Próbálkozzunk meg vele, amondó vagyok, és itt beszélgethetünk az értelmiséggel, hogy koncesszióra jutok velük, szóval egy kicsikét támogassák jobban. Na, visszatérve, szén az kell az országnak. A szén 26-28, jó, akkor itt a szénipart felpörgetjük, cserébe mellette azért egy infrastruktúrát, hol van? Itt van. Azért kettőt azért húzunk ide föl. Ígyni. Abból az egyik legalább legyen meg, sőt mind a kettő. Inkább a legelején. Persze, mert maga a gyártó azért nem dolgozta át annyira így a részeket a játékban, hogy az ilyen eltérő legyen. De azért vannak újítások. De igen, azért az alapkoncepciót azért megtartották. Szervusz! Hello, sziasztok! Újonnan jövök, köszöntek titeket itt a Maja Games csatornán. Jó, törökök közben Egyiptomot bucira verik. És itt a háború Szináért megy, ha jól emlékszem. Na, hol van ti háborútok? Ja nem. Egyiptom ellen. Radikális mozgalomban. Akkor meg fogják törni a kalifátusnak a hatalmát. Ott is. Érdekes lesz. Szervusz kis kukta. Köszöntelek újra itt a Maja Games csatornán. Szia Richard újra, sziasztok, hello, sziasztok. Ha tetszik, amit láttok, kérlek osszátok tovább ezt az adást, feküdjetek rá a like gombra, vagy ha telefonról néztek, akkor tapizzátok meg egy kicsit. Nagyon szépen megköszönöm. Csak azért, hogy másokhoz is eljusson, hogy itt a Maja Games, jelen van a TikTokon, és játszunk együtt. Na, közben mozgalom alakult, azért, mert én ugye a női jogokat, teljes női egyenjogúságot szeretnék bevezetni, mint amellett, hogy ugye ők most otthonülők. Szóval, hát igen. Igen. Jó, ugye megvan a nagyhatalmi státuszunk. Szervusz Darth Vader, köszöntelek téged is. Remélem jól mondtam a nevedet. Na, ja igen, tényleg közben kitört a következő háború. Haladunk itt Zululandbe. Őt is elfoglaljuk. Itt már ugye van egy kis minimális ellenállás. Íve pedig szeretné, hogyha növelném Akkor jó. Akkor király, köszi. Hello, sziasztok, újonnan jövök. Köszöntelek titeket itt a Maja Games csatornán. Na lássuk, csak természetesen miért is jönne be az, amit én szeretnék. Jó, Authority-t én hajlandó vagyok még beáldozni. Na, itt meg közben harcoljunk már gyorsabban. Mi újság van itt?
Na, el is kezdték lődözni egymást. Esélyük nincs. Ennyi volt, ezt is elfoglaljuk, és akkor utána az utolsó mini tartomány kész, ez a háború is vége. És jön az utolsó mini tartomány, és lényegében teljes Dél-Afrika a mi tényleges fennhatóságunk alatt van. Köszönöm szépen a követést, köszi. Akit érdekel, YouTube-on fönn van már ennek a sorozatnak a 14 része. Ja igen, közben az antilleániaiak, afróiak, akik betelepedtek ide hozzánk. Szóval fönn van a 14 rész már YouTube-on. Ebből a sorozatból ugye a TikTokon készül a Sakotói sorozat, csak is kizárólag itt készül. Ezen felül van egy 51 részes magyar sorozat is fönn a YouTube-on. Ha érdekel titeket, iratkozzatok fel, oda is csekkoljátok. Szóval ott is sok mindent elmagyarázok, rengetegszer lehet, hogy nem olyat mondok, biztos, hogy vannak nálam jobban hozzáértőbb játékosok is, akik még esetleg rejtve maradtak, vagy bárki más, vagy csak egy jó tipp, én mindent szívesen fogadok, kérlek írjátok meg akár nekem chaten, külön üzenetben, TikTokon, tehát mindenre vevő vagyok, szóval nincs ezzel probléma. Köszönöm szépen! Na lássuk csak, mit csináljunk veletek. Amondó vagyok, hogy az elfogadást egy ilyen középszintre nyomjuk. Na és ti miért forrongtok? Pont a politikai pártom? Vezette forrong? Nem. Jó van, azért. A konzervatív párt. Hoppá! Na az viszont nem lenne egy butaság, és mennyi katonát visztek el, hogyha elvisztek? Mindenkit. Mindenkit, és tudja, hogy fölmentek 100-ra. Hát lehet, hogy le fogunk akkor erről mondani, mert én még egy polgárháborúban nem megyek úgy bele, hogy kész katasztrófa legyen. Amondók, hogy itt ez a rész megmarad. Ha csak ki nem képeznék egy nagyobb sereget, és leverném őket. Nem? Hát, persze, hogy nem jó, hát. Persze, hogy nem jó. Hát ez paradox játék. Ez soha nem jó senkinek semmi. Mindig van olyan, akinek nem tetszik valami. Most azt nem értem. Én értem, hogy meg szeretném adni a női egyenjogúságot, de most ezért miért hőbörögtök ennyire? Jó, megvannak a szénbányák, meg ilyesmik. Sőt, amondó vagyok, hogy nem is. Jó, ezt így visszabontom, akkor elkezdek felkészülni. Amúgy is hadsereget akartam már építeni, szóval akkor kezdjünk is el ezzel foglalkozni, ami azt jelenti, hogy mivel ez a rész nem fog föllázadni, ez itt a fővárosi rész, akkor mi lenne, hogyha erre a területre, ahol roppantul nem jó az élet, ahogy látom, úgy, akkor ezt így megkapjátok. És akkor mondjuk Dahomeybe elkezdeni Arctic. Benin ugye föl fog lázadni. Ja, hát meg gondolom viszik a teljes délvidéket amúgy, gondolom én. Így van. A teljes aranykészleteket mindent visznek. Hogyha ők föllázadnak. Érdekes dolog. Érdekes dolog ez. Lássuk csak. Mit lehetne itt csinálni? Jó. Hadsereg. Itt nincs, akkor el kell kezdem ide kiépíteni hadsereget, viszont annyit olyan gyorsan nem fogok tudni fölépíteni. Ajaj. Ajaj. Asahi jön. Bornu jön, de ők nem egy olyan húdehúk. Íve jön. Az biztos. Íve jön, az mindjárt 50 000 katona. Itt nincs senki, ez az egész föllázad, ez egyértelmű. És akkor az már nagyjából a serege, az én saját seregemnek, ami föllázad, annak a harmada körülbelül.
Hát figyelj, igazából Balázs kérdésedre visszatérve, hello, sziasztok, újonnan jövök, köszöntek titeket itt a Maja Games csatornán. Érdekesen néz ki, hogy a német birodalom most meggyengült, az olasz egységért igazából itt így nagyjából most már nem lesz olasz egység, hanem itt szerintem mindenki ki fog Olaszországból itt harapni egy darabot. Például Szardénia Piemonte a német birodalomnak a vazallusa. Szóval, Bretagne közben létrejött, itt a franciák megint buktak egyet. És most nem olyan hú de erősek. Igazából én se, és még mindig nem értem, hogy miért nem. Vagyok még mindig annyira erős, pedig már tényleg modernizáltam, mindent csináltam. Valószínűleg már következő technológiával vannak. Nézzük meg a franciákat. Mi van nektek? Skirmish, nekem is az van. Szóval nem értem, na mindegy. Igen, hát esélyre, hát talán. Igazából van rá, mert a magyarok azok lényegében teljesen szétestek itt a játékban. Ugye a török birodalom az megszűnt. Hát... Ruszkik csípik a németeket. Viszont mindenki utálja a franciákat. A britek... Hát itt mindenki a franciák ellen van jelenleg. Meg egy kicsit a törökök. Szóval, hát ja. Végül is van rá lehetőség. Szerintem a franciák nem fogják annyiba hagyni. A német egyesítés már megvan, szóval van rá lehetőség. Én úgy gondolom. Miért is lenne jó ez nektek? Azt mondja, az aktivizmus az 88%. Azt mondja, 88-ig megy föl, nem is lázadsz föl teljesen? Azt úgy tudnám értékelni. Azt úgy adnám. Ja, mi újság van itt a háborunkkal? Ja, még ki se tört. Hű, tényleg. Itt meg... Ezt már nem tudom lebontani, mi? Nem, hát. Kár. Mindegy, itt is van egy kis mini ellenállás, de nem foglalkozunk vele, nem lesz vele különösebb probléma. No. Pénzünk az még van, építkezések zajlanak. Jó, azt ott sokotó volt, tehát rendbe vágjuk egy picit. Oké, átment a következő fázisba. Az amúgy nem rossz. És azért még a hőbörgés azért az még nincs annyira közel. Közben kitört a háború, amit pikpak meg fogunk nyerni. És ezáltal még inkább a radikálisokat elkezdjük meg támogatni. Halleluja, mert ugye ők itt radikalizálódni fognak, mert elfoglaljuk őket. Szóval az még inkább domni fog még ezen a menetrenden, már 96%. Hát mindegy, ez van. Megpróbáljuk azért áttolni a törvényt, hát ha megnyugszanak utána. Na, közben hát lényegében a tőzsde. Vagy a tőzsde elődje, vagy nem tudom, azt kikutattuk, ami egy kis plusz pénzt. Mi az már? Loan. Jaj, de hirtelen akartam mondani. Kölcsönnek, olcsóbb lesz a kölcsön, és trade capacity is kapunk azért valamennyit. Nagyon jó. Na, mi fog utána jönni? Jöjjön már az, ami nekem kell. A bankok. Valahogy sejtettem, hogy nem arra fog menni, amerre én szeretném. De még mindig, hogyha erre állnék rá, az 3 év. 1905-re megvan. Érdekes sztori, de ugye... Szervusz, hello, hello, szia! Hello! Nagy nehezen sikerült lefordítanom. Szia, köszöntelek újra itt a Maja Games csatornán. Na, hol tartunk, merre tartunk arccal előre? A modern hajók jönnek. Nagyon jó. Két irányba is elágazik.
Aj. És tudom. Nem. Nekem az kell. Rákattanok arra. Nem érdekel. Jó, viszont a hadsereggel foglalkoznom kéne, mert ez így nem lesz jó. Ez így nem lesz jó. Értem. Innen megy rengeteg katona. És te lojális vagy nem? Te lojális vagy nem? Te lojális vagy nem? És te sem. Te meg itt hogyha lojális vagy. Ha. Jó, hát akkor. És más lehetőség. Amondó vagyok. Akkor hozzátok. Szépen elkezdek dolgozni. Puff, puff, puff. 30. Puff, puff, puff. Az úgy 60. Az úgy 60. Puff, puff. Puff, az 90. Ott egy 100-as. Aztán Arcticból is 1, 2, 3, 4, 5. Jó. És akkor legyenek lovasaim is, a mondó vagyok. 1, 2, 3, 4, 5. Hogy? És akkor álljunk neki így a hadsereget egy kicsit feljebb emelni. Hello, sziasztok! Újonnan jövök. Köszöntelek titeket is itt a Maja Games csatornán. Jó, megvan közben az a háború is, tehát itt a teljes dél-afrikai tartományt 1902. október 27-re sikerült végre megszereznünk. Na, nekiállunk hadsereget kiképezni, annyit, mint amennyit bírunk, és abba bízom, hogy innentől kezdve már nem viszik el a katonáinkat, mert nem viszik el, így van, mert ez a terület megmarad. A főváros az valószínűleg itt lesz, ha megvan a főváros egy polgárháborúnál, akkor onnantól kezdve lényegében nyert ügyünk van. Hát jó tanulást akkor neked is, Balázs. Köszönöm, hogy itt voltál. Várlak vissza legközelebb is. Szerbusz, Papuvov. Köszöntelek itt a Maja Games-en. Na, törvénnyel kapcsolatban beszélgetünk, természetesen úgy beszélgetünk, hogy nehogy már összejöjjön a lapon. Jó, bevállaltam egy nagy hibát. Jó. Na, nekiálltunk sereget kiképezni annyit, amennyit csak bírunk. És ez valószínűleg valamilyen szinten tudja, hogy haza fogja vágni a gazdaságunkat is. Ha már itt tartunk, lőszer. Ó. Fotográfia az mehet nyugodtan. Szóval nekem úgy nincs különösebb gondom. Finanszírozás. Public. Hogy szóljon. Acél mindegyik. 338, jó, nem baj. Nem baj, én a hadsereg kiképzését akartam még megnézni. Ja, meg a aranybányák rendben vannak. Nem. Ja nem, ja igen, az aranybányák használnak mindent, ami jó dolog. Sziasztok! Jó, az aranybányákat viszont megtartom, őket nem privatizálom, semmiféleképpen, valamiért az úgy nem szeretném. Viszont, hogyha megvan a hadsereg, kellene hozzá mindenféle érdekesség is. A lőszergyáraim azok fellázadnak? Természetesen fel. Egy deka lőszerem nem lesz, ha fellázadnak. A lőszergyártásom itt van. Jelenleg az országba. És erről le is vesztem most az állami támogatást, tehát lőszergyár és bajba lettünk. Jó, edukáció 2-es szint.
Szervusz Jenő, szia, köszöntelek újra itt. Jó, nagyjából 15:45-ig vagyok, szóval még itt vagyok egy darabig. Szia, köszöntelek újra itt. Na, lássuk a forrongást. Hát, eljebb mehetne. Tiszterek, mennyi officerem van? Hú, nagyon sok. Szervizmenem. Az nem olyan sok. Úgy egy kicsit kattogjon legyen. Hát lehet, hogy le fogom állítani ezt a törvényt. Mégiscsak. Mert haladni nem akar. Jó, visszaveszem mindenhonnan. Haladjon a törvény gyorsabban, ezzel tudjuk meggyorsítani. Szervusz András, szia. Üdv újra itt. Milyen háború van? Hol? Miért? Ki az? Mi az? Ja, Börnuba. Jól van. Elintézi saját magának, ahogy látom. Azzal én most nem foglalkozok. Gyarmatosítani nem tudok. Ide nincs befolyásom, elég, hogy arra el tudjak indulni. Szóval a britek azok itt engem Dél-Afrikába bezárnak, az biztos. Azzal már nem tudok mit csinálni. Valami jót beszélgessünk már erről az egészről. Bevállalok még egyet. És akkor haladjon a beszélgetés róla. Hát ha. Ez mi? Hoho. Nem. Szeretném, hogyha a Trade Unió az annak most növekedne az ereje. Mindenféleképpen. Van még hadsereg, amit ki kell képezni. De nem fog ez menni. Hát a női egyenjogúság az nagyon úgy néz ki, hogy nem lesz meg. És leesett 17-re. Mi történik? Szociáldemokrata párt. Most jönnek a választások. Mennyire örülök neked. Az iszlamisták szétestek. Az agrárpárt szétesett. A szociáldemokraták vannak. Hát akkor szerintem én a szociáldemokratákat fogom választani. Erre kíváncsi leszek. Ez meg csak megy följebb. 17%-kal tovább tudna ugrani, az még 2 ugrás kéne a törvénymódozatban. Azért ennyit nem szeretnék. 5 évre még mínuszt. Te jó ég. Hello, sziasztok, újonnan érkezők. Jó, standard of living legyen. Bevállalom most. Na? Hát akkor lehet, hogy a női egyenjogúságot egyelőre elengedjük. Na és akkor megjött a... Kinek kéne, mit kéne. Mondó vagyok, hogy nekik kéne, a szociáldemokrata pártnak kéne egy kicsikét erősödnie az országba. Jó, oké. Befejeztük ennek a gyarmatnak is, vagy na, ennek a területnek is a gyarmatosítását. Azt jelenti, hogy nem tudunk tovább most már így haladni. Ide. Micsoda? Évig akkor legyen így. Jó, 2%-ra meg nem hagyom be.
2%-ra nem hagyom benn. Amondó vagyok, hogy lemondjuk a bulit. Köszönöm szépen. És meg is tűnt a mozgalom. Jó. Hát ezt elbuktuk. Ezzel nem tudunk mit kezdeni, akkor haladjunk egy másik fajta törvénnyel. És... vagy most már inkább megvárom a választásokat is, majd utána. Mindenféleképpen már csak utána. Na, a bornui polgárháború is kitört, de elvileg ezt elintézik saját maguk, szóval nem lesz ebből probléma. Hello, Mark. Na, a szociál anarchista ideológia. Sta lenne, aki inkább jönne. Én nem tudom. Viszont a multikulturalizmus az ott van benne. Nem rossz az. Kérem ide. Kérem ide. Szociáldemokraták szépen menjenek fölfele. Jó, egyelőre jók. Egyelőre jók. Jó, a hadsereg az közben képződik kifele. Szépen lassan, de komótosan. Na lássuk. Nem. Pont nem férek hozzájuk, hát komolyan, nem hiszem el. Viszont ha jól látom, erre el fog tudni kezdeni Etiópia felé terjeszkedni. Majd. Hát egyelőre... Ó, szia Szenegál. Nehogy azt mondod, hogy te független vagy. Független Szenegál. Wow! Szenegál független. Protektorátussá. Azt mondani neki, hogy ezt a területet én kérem ide, és amúgy meg protektorátus leszel. Conquest. Hollandok lehet, hogy belépnek a buliba. Na mindegy, támadjuk meg Szenegált akkor. Én ezt bevállalom. Mekkora hadserege van? Ez nudli. Arra elég ez. Arra elég ez. Na, itt vagyok újra. Szervusz, Kulcsár Laci. Szia, szia, köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Bármi kérdés van, óhaj, sóhaj, vagy kiskuka, aliás süti, írjátok meg nyugodtan cseten. Vagy észrevétel, nyugodtan. Na, a választások közben haladnak. Nem szeretnék a konzervatív pártot támogatni, semmiféleképpen, na de 50%-os olyat meg semmiféleképpen nem akarok veszíteni. Szóval muszáj leszek ezt bevállalni. Közben egy holland. Ja, Hollandia újra Ivory Coastot elfoglalta. Na! Ki akar belépni, vagy nem akar belépni? Bízom benne, hogy senki nem akar belépni. Mert akkor én amondó vagyok, hogy... Légy a protektorátusom is. Mit szólsz? Foglaljuk el itt ezt az egész területet. Na, elég, hogyha protektorátus lenne. Szerintetek? Elég, hogyha hűbéressé teszem, ezt a területet elkérem, mert miért nem, mert akkor az úgy sokkal szebben néz ki. És tegyen protektorátussá maradék Szenegált, vagy húzzak még be tőlük be területet. Mit gondoltok? Süti, vagy Laci?
akiket így látok. Most így a topban. Ti mit gondoltok erről? Várok. Közben azért pörgetem egy kicsit. Szervusz Zsolesz. Köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Szóval. Jó. Akkor viszont amondó vagyok, hogy én azért még teszek hozzá. Revoke Claim. Miről? Hát... Légy a protektorátusom is. És akkor szépen visszavonod ezeket a dolgokat. Én rám neked ne legyen követelésed. Ivory Coastra, Gabonra. Íve volt a... Ívének miért van ott? Egyetlen nem foglalkozunk most. Humiliation-t is. Csak hogy ne tudjanak ellenünk forrongani. És akkor megnézzük, hogy így. Mi lesz ebből? Szenegál visszalépett. Szenegál inkább visszalépett, hogy elkezdtem belepakolni a dolgokat. És 5 évig nem támadhatjuk meg. Nagyon jó. Örvendek. Na mindegy. Jó, hát ha ti meg már itt vagytok, akkor menjetek, az bulizzatok egy kicsikét, légy szíves. Jó, viszont itt van Szegó. Ugyanúgy ópiummal rendelkezik jó sokkal. Na, megtörténtek az 1903-as választások itt Sokotóban, és a szociáldemokraták nyertek 41%-kal. Hát ezt, ha tudtam volna, akkor lehet, hogy egy kicsit előrébb hozom a dolgokat. Ez így 79, te milyen vagy? Etnonacionalista, hát ezt roppantul örülök. Te meg egy liberális vagy. Akkor mi lenne, hogyha még az értelmiség is bejönne, aki meg reformer? Vagy 79. Hát én nem mondom vagyok, hogy az értelmiséggel együtt így azért jók vagyunk. Na. És akkor változnak itt a politikai dolgok. És végre valahára még inkább semmi ereje nincsen annak, hogy a vallást azt el tudjam mozdítani. Szóval ennek roppantul örülök. Multikultúrát még mindig nem támogatja senki. Szociális hálókat lehetne. Kinevezett vagy választott bürokraták lennének. Mondjuk az se egy rossz dolog, hogy választott legyen. Ugye ezt elbuktuk, ezeket is valószínűleg elbuknánk. Szóval a nőknek a jogaival jelenleg nem igazán tudunk mit kezdeni, viszont a sorkatonaság nak a bevezetése az lehet, hogy nem lenne egy rossz dolog, de előtte változtassunk akkor talán az adózási formánkon, és szálljunk be a legmagasabbba. És amondó vagyok, hogy beszélgessük az értelmiséggel. University-t. Mi? 76-ot? Most miért? Komolyan mondom, miért kértek ennyi lóvét? Hát ez hihetetlen. Szervusz, Bence. Köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Persze. Mínusz 10%, hogyne? Most építsek egyetemeket, nem már? 1%-ért 17 000, hát ez nem éri meg. Jó. Gondoltam, adok nekik egy kis erőt, de hát nehogy már.
Az nem jó dolog. Na, közben katonaságot képezzük tovább. Na, a bornui polgárháborúnak meg pedig vége. Végre valahára. Jó, acélipar, szerszámüzem, Lead is, vasút is épül. Jó van, befektetőink is elkezdték szépen csinálni a dolgukat. Hála az égnek. A hadsereg halad. Hogy állunk fegyverzetileg? A lőszer az most már kezd sok lenni. Vagy na, kezd kevés lenni. Akkor jó lenne, skacok, hogyha vennétek föl. Újabb technológiával lehet nyomatni. Mert jó lenne, hogyha ez így lenne. Na, hadseregileg hol tartunk? Azért már egész komoly hadsereggel rendelkezünk. Így a magunk részéről, úgyhogy a franciáknak az állandó az 65. Németeknek 91. És fél, aha. Nem baj, jó lesz ez, jó lesz ez. Még 32 hónap. És megvan az új technológia, ami a szocializmusnak egy következő fokozata lesz majd itt nekünk a játékban. Jó, jó, jó. Úgy. Ne kelljen már belenyúlnom megint. Miért nem tudtok fölvenni? Nincs itt ember? Dehogy nincs. Nem értem néha a játékot, hogy miért csinálja ezt velem amúgy. Jó, a legjobb adózási formát azért azt bevezetjük, tuti, ami tuti alapon. Hogy legalábbis nagyon remélem, hogy nem fog nagyon megakadni. Úgy, köszönöm. Dahomeybe közben rubbert találtunk. Jó, 10% még mehet rá. Nem baj, az jó az. Hogy vannak most a politikai erők? Szociáldemokraták 36%. Értelmiséggel. Látom egybekötve. Jó. Igazából nem rossz. Ja, és nekünk egyen nagyobban van tényleg a... 25 pénzt szedünk be azéből. Csak a fruitból. Az szép. És mi lenne, hogyha... azt nem. Ez meg nagyon csábító, de nem. Közepestől egyre eltérően vagyunk adózási szintbe. A műanyag gyártásra is rá tudnánk feküdni, ha nagyon szeretnénk. Hát mondjuk lejjebb vehetem. Lejjebb veszem egy kicsikét. Na, britek, mit szeretnétek? Kereskedelmi privilégiumokat. Mi lenne ezt? Újra tárgyalnánk valami érdekesebb dologgá. Nem tudom, mit tudtok nekem küldeni. Ebből nektek sok van. Hát ott ti például tudtok nekem küldeni nagyon sok luxus terméket. Tudtok nekem küldeni ilyet is. Hogy? Küldjetek jó sokat. Én felőlem bútort is lehetne, de viszont arra viszont szükségem van. Azt küldjétek. Hát akkor nézzük át, hogy hát ha valami... Jó, azt úgy nem, és kereskedelmi jogokat szeretnének. De én meg azt szeretném, hogyha mondjuk lenne egy védelmi paktumon veletek. Mit szóltok? Nem is nagyon ágál ellene.
hogyha adok még egy power blokkot is, és megadom 25 év, ezeket akkor viszont küldjetek mindent, mert lényegében játék végéig lesz érvényes a dolog. Úgy. És le is veszem a trade privilégiumot, mert miért is ne? Hello, szia! Köszöntelek. Itt a Maja Games csatornán. Na, melyik játékra gondolsz? Ami hasonló. Be van kapcsolva nekem az automata fordító. A manóba. Így viszont nem értem. Hatalmi államok. Ott van. State of Power. Na, jó, rájöttem, hogy közül hogy kell. Na, azt viszont nem ismerem. Meglesem majd másnap. Köszönöm szépen a tippet. Meglesem majd. Szerbusz Gaben. Köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Ó, köszönöm szépen a követést. Köszi. Ha érdekes lehet számotokra, jelenleg a 14. rész van kint ebből a TikTokos sokotói kampányból fönn a YouTube-on, és amúgy meg egy 51 részes magyar végigjátszás is fent van. Ha gondoljátok és érdekes lehet, csekkoljátok azt is. Szóval iratkozzatok fel akár oda is. Nagyon szépen köszönöm. Szigex, mintha láttalak volna. Szevasz, Szigex! Ó, nagyon szépen köszönöm, nagyon rendes tőled. Köszönöm a kontrollert. Szia! Üdv újra itt. Na, közben itt az adózásról beszélgetünk, és amondó vagyok, hogy legyen így. Igen. Ó, de jó neked. Hogy most keltél föl. Bár mondjuk megértem. Az, hogy bonyolultabb ez a játék... Igen. Tehát alapesetben azért ez egy összetett játék. Ez tény, ami tény. Mármint ez a Victoria 3. Ó, hogy mi újság van? Képzeld el, 9-ek vagyunk nagyhatalmi státuszban. Dél-Afrika elfoglalva. A teljes aranykészletet már feldolgozzuk. A franciák azok úgy kezdenek szétesni lényegébe, a német birodalom meg van gyengülve, az oszmán birodalom eltűnt létezni, most már török köztársaság van, így 1904-re, és hát lényegében 30 év van vissza a játékból. Sokotóval. Ezzel a zölddel vagyok. Csak ide Dél-Afrikába is betelepültem. Híres stratégiai játékra melyik? Hearts of Iron? Igen, most hirtelen nekem is az jutott volna eszembe, a Hearts of Iron 4. Na, ez annak az elődje. Ez ugyanaz a gyártó, ez a Paradox gyártója. Ez annak az elődje, ugye a Hearts of Iron 4 a második világháborús időszakot dolgozza föl, ugye 1936-tól indul, ha jól emlékszem a játék ott, ha jól emlékszem, nem néztem már, vagy legalább egy éve, szóval javítsatok ki, a tévedek. Ez meg a Victoria 3, ez meg az iparosodás korát dolgozza föl, ezzel 100 évvel előtte vagyunk, itt 1836-tól 1936-ig tart a játék, ugye az afrikai gyarmatháború megy, hogy kihúzza be előbb Afrikát a nagyok között. Ugye India, ami most már jelen esetben nálam itt a játékban, India már széthullott apró darabjaira, Ausztrália gyarmatosítása, meghódítása, ugye a dél-afrikai gyarmatok, Chile létrejötte, szóval Kossuth ideje, itt tudnám ezt még a legjobban mondani, Kossuth ideje, amikor ugye a magyar ipar is igazából beindul, ugye az 1867-es kiegyezés után, és létrejön az osztrák-magyar monarchia. Közben még mindig a hadsereget húzom fölfele. Ezért legyen még katonánk, biztos, ami biztos alapon.
Na hát szóval nagyjából itt tartunk. Így nagyjából. Éppen aktuálisan. Most arra készülök, pont az előbb Szenegál is független állam lett. Most a játékban állam. Pont megtámadtam, aztán inkább átadta nekem itt ezt a területet. Úgy gondolta, hogy ez így számára nem bevállalós. Szóval azért mondom, hogy a franciák azok igazából meg vannak gyengülve. Tehát már lehet, hogy nem is a franciákra kellene úgy nagyon készülnöm. Hiába mondják azt, hogy ők engem letörölnének a térképről, hanem leginkább a britekre kéne inkább rákészülnöm, csak ugye a brit gyarmatbirodalom azért az úgy tud még hozni magával a katonát, épp eleget. Szóval, hát igen, nem feltétlen biztos, hogy jó belemenni. Viszont valamit kezdenem kéne, pláne a britekkel, mert behúzzák itt közben nekem Afrikát, erre meg nem tudok terjeszkedni, nem tudok gyarmatosítani. Gáza ugye a britek keze alatt van, tehát ha őt megtámadom, a briteket támadom meg, szóval kicsit mozgástér az most nem annyira jó, mehetnék Egyiptom felé mondjuk, meg ugye itt Etiópiát elkezdhetném még bezúzni, de ahhoz meg úgy érzem, hogy nincs elég haderőm, ami miatt, vagy lehet, hogy csak én vagyok túl óvatos, de igen, most már azért már kezd hiány lenni mindenből. Tehát, hogyha megvan itt a hadsereg, már pedig mindjárt megvan, akkor nem ártana neki állni Ártikat is és társait is összerakni. Mondjuk egy 2 Árti fővárosba, 2 Ámsz, és lőszergyár is mehet oda 2. És akkor úgy fogom csinálni, hogy ide is 2, ide is 2, ide is 2, ide is 2. Hogy ne lehetne? Hogy ne lehetne? Az előző verzióból, az 1.12.4-el a Youtube-on fönn is egy 51 részes végigjátszásom. De lehet, meg lehet csinálni az osztrák-magyar monarchiából kilázadni, függetlenedni. Magyarítás van-e? Tudomásom szerint van, dolgoznak rajta, mármint nem a játékfejlesztők, hanem így egyénileg lehet hozzá találni, de én speciál nem használom, mert a DLC-kkel mindennem mindig van egy frissítés, mindig van valami, és inkább össze szokott akadni végül a játék a magyarítással, vagy tehát úgy a nyelvi belenyúlással, szóval, és akkor az úgy nem élvezhető a játék. Tehát inkább én úgy voltam vele, hogy nem, de lehet találni. Igen, lehet hozzá találni magyarosítást. Ó, Szigex, nagy arc vagy, nagyon szépen köszönöm itt közben az ajcsikat, az ajándékokat, nagyon köszi, nagyon rendes tőled, köszi, tényleg, nagyon köszi, hogyha tényleg ennyire tetszik neked, amit látsz. Köszi szépen. Kettő. Akkor most itt nincsen. 2. Jó. Igen, a paradox játékoknál az sajnos azzal kalkulálni kell, hogy sajnos azért viszonylag lassú tud lenni a játék, igen, tehát hogy mire felépítesz, megcsinálod, tehát idő telik el bizony, de ez maga ennek a stílusnak hát a gyártónak igazából ez a neve lényegében. A Hoi 4 amúgy igen, az pörgősebb, ott igazából az is imperialista játék, ott is be lehet gyarulni a térképet, sőt ott a Hoi 4-ben lényegében kötelező is, jóformán, szóval az sokkal pörgősebb, igen, de ott ugye nincs akkora gazdasági része, mint itt úgymond a 100 évvel ezelőtti részek, amit ez a játék dolgoz fel. Mert ott lényegében legyen meg a technológia, legyen elég raktáron fegyverből, a technológia a tetején legyen, aztán
Úsd egy dobre, hajrá, nyugatról keletre. Vagy fordítva, az hagy szóljon. Tehát igen, tehát ott nincs akkora, van benne gazdaság, de nem olyan mélyre menően, mint például ebbe. Mert ugye ez az időszak, ez arról szól. Lényegében innen indul ki az első-második világháború, ugye az iparosodás, stb. Tehát lényegében innen jutunk el oda. Hello, szia! JBS, a többit nem tudom kimondani, őszinte leszek. Hello, szia! CK3-at bírod? Igen, az is egy másik érdekes része a játéknak, vagy mi az a gyártónak, ugye ott meg mi az már, családokat, dinasztiákat irányítunk ugyanígy a térkép tetejéről. Amúgy igen. Igen, Szigex, ez is igaz, hogy például a Stellarisnál, igen, közép és végjátékban is felpörög. Igazából már itt is most már azért a közepén túl vagyunk, tehát itt most már lassan azért már itt már nekem is ilyen csihipuikat kéne csináljak. Csak egy csokotóval indulva nem olyan egyszerű, mint mondjuk egy nagy hatalommal. Na, közben a modern hajózás is meglett itt a játékban. Na, hogy állunk? Lőszerileg, mindenileg. Jó lenne, ha gyártanátok rendesen az összeset. És direkt szétszórom egy kicsit. Mert miért ne? És a lőszergyártás kap plusz 15% behozatalt. Nagyon jó. 24 hónap múlva megvan az a technológia, ami a szocializmus felé még inkább eltol minket. És a játék legjobb adózási formáját egyúttal most bevezettük. És azt nem értem, hogy miért vagyok így mínuszba. 1904-re ez is megvan. Tök érdekes, amúgy ma azt mondta, hogy én nekem plusz lóvém lesz ebből. És most így azt mondja, hogy nem. Jó, lehet, hogy kell idő neki, míg feláll a rendszer. 261-hez. Mindig nem tudok a vallással mit kezdeni. Multikulti még mindig nincs. Köszi szépen a követéseket. Köszi. YouTube-ra is, hogyha ugyanúgy iratkozzatok föl nyugodtan, ott lehet majd visszanézni ezeket a részeket is, meg az előbbieket is. Mivel szoktam még játszani, Tibike? Hát lássuk csak. Szervusz Erik, köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Lássuk csak, most az utóbbi időben amúgy nagyon a Victoria 3-ra vagyok rákattanva, tehát privátban is, hogyha úgy van, akkor játszadozom még vele, bár mondjuk mostanság nincs úgy időm. De például most tegnap előtt elővettem a Manor Lords-ot, azzal kezdtem el egy kicsit bohóckodni, de amúgy szoktam ilyen túlélő survival játékokkal játszani, Belwright, Aska, mi az még, Medieval Dynasty, akkor abból van a Sengoku dinasztia, ugye a japán-kínai stílus. Ezekkel is játszogattam régen. De manapság leginkább most Victoria 3, azok meg most néha előveszem. Szervusz. EU5-öt jelenleg nem, azt most már nagyjából egy éve nem néztem rá. A megjelenéskor rálestem az EU5-re, de most az utóbbi időben nem játszok vele. Nagyon jó játék, mindenkinek ajánlom, de jelenleg nem játszok vele, tervezek majd vele, azzal is játszani, abból is élő sorozatot csinálni, de jelenleg most a Victoria 3-ra fókuszálok. Ejha, mindenki délutánra érkezik meg, amikor meg én nekem meg lassan menni kéne. A manóba. Pedig úgy örülök, hogy itt vagytok velem, és hogy tudok veletek beszélgetni. És együtt akár játszani is, így most így egy kicsit. Vagy akár csak, hogy egy pár percre legalább lekötöm a figyelmeteket az élet nagy dolgairól. Na, mi újság van? Jó, de éhezés nincs. Jó, oké, jó. Akkor, és ez a gyarmat pörög? Na, legalább ez a gyarmat. Ez az egy legalább pörög. Végre valahára.
Hát így Gaben, így. Ez pontosan így van, műszakváltás fog következni. Vagy arra gondolsz, hogy most érnek rá az emberek, úgy van műszakváltás? Arra gondoltál? Igen, az építő, közben bocsánat, így hirtelen elhalkultam, csak olvastam a csetet. Na igen, az építési szektor igen sok pénzt visz el, az tény, ami tény. Az tény, ami tény, de hála az égnek bírja a gazdaság. Hát igen, valószínűleg igen. Igen, Gaben. Végre egy normális játék, ami nem mindenhol csak ez folyik. Hát Piggy, próbáltam olyat mutatni, úgy voltam vele, hogy ha már az álmom teljesült és összejött hozzám minden, hogy legalább alapszinten el tudjam ezt az egész alkotói dolgot kezdeni, akkor úgy voltam vele, hogy akkor én a magam kis játékát, vagy játékait majd megmutatom a nagy közönségnek. Ha már játszok, akkor miért nem mutassam meg az én saját tapasztalataimat. No. 1905. Elvileg ebbe az évben lesznek a választások, azért azt közben látjátok, hogy 7-ek vagyunk a világranglistán. Nagy hatalomként. Hol vannak a választások? Mikor jönnek ebbe az évben, nem? Ja nem, 2 év múlva. 1907-ben. Nem egyszerű, rá kell érezni, Tibike, a játék ízére. Nem egyszerű itt a tehát hogyha a Hoi 4-jel játszottál, akkor az annál tényleg nehezebb. Itt a gazdaságra fókuszál a játék lényegében egy 60-70%-ba. Közben Asanti szeretné, hogyha növelném az autonómiáját, ezt így most felejtsd el. Szóval igen, tehát azért nem könnyű, tehát elég jól ki van dolgozva a diplomácia része is a játéknak, tehát most itt vannak az egyezmények, szóval egész komolyan ki van dolgozva tényleg maga a diplomácia része is, milyen évre, hány évre, hogyan, miként, mivel kötöd. A szövetségi rendszerek is egy érdekes dolgok, magák a power blokkok, tehát mint például az osztrákoknak volt, most ugye ők nincsenek, de például itt a nemzetközösség, ugye a brit birodalom, tehát a nemzetközösség mondjuk, vagy a párizsi, most itt például ebben az esetben ez egy katonai powerblock, és igazából ezek lennének amúgy a szövetségi rendszerek lényegében, de ez így nem feltétlenül igaz, ugyanúgy lehet külön szövetségeket kötni. Tehát igen, azt tudom mondani, hogy nem egy könnyű játék, a játékban van egy nagyon jó tutoriál rész, tehát hogyha én innen most itt kiugranék a főmenübe, akkor van egy tutoriál rész, érdemes elkezdeni, elmagyarázza az alapokat, de hát na, nagyjából így tudom neked elmagyarázni. Szerbusz Máté, köszöntelek téged is itt a Maja Games csatornán, csak észrevettem a lájkodat. Szóval nagyjából így kell gondolkodni. Jó, hadipart azt húzom fölfele egyre jobban. Jó, lőszerből vagyok jelenleg problémába, és elvileg a hadsereg az itt így rendben van. Te milyen emberke vagy? Moderét nem kell lesz. Etnonacionalista végképp nem kell. Az se kell. Jó, hát akkor te leszel az én kis kedvencem. És akkor úgy leszel kedvencem, hogy téged promotállak is. Üha, ez kevés lesz, ahogy látom. Field Marshal. Ennél nagyobb nincs. Na. És akkor szépen az organizáció kezdjen el fölfele ketyegni. Hogy a hadsereg feláll, talpra álljon. Hello, szia. Szerbusz Máté. Na hát így nagyjából így kell elképzelni igazából ezt a játékot.
És az per kb. Ezt tudom róla így első blinkre így hirtelen nébe elmondani. Persze, ahogy így telnek a részek, rengeteg mindent elmagyarázok, amúgy ezért is javaslom, hogyha szeretnétek és érdekel titeket, kezdjétek el akár előről YouTube-ról megnézni, a YouTube csatornámról, vagy a magyar végigjátszást is. Az például ott a magyar végigjátszás, az például nem is sikerült így. Tehát ott, ha jól emlékszem, 100 valamennyi volt az építési pontom a játék végére, tehát ott a magyarokkal valahogy nem jött úgy össze. Szóval hát ez van. Na hát örülök neki. Legyen. Hello, sziasztok! Újonnan érkezők, köszöntek titeket itt a Maja Games csatornán. Jó, az újonnan érkezőknek is szól tényleg, YouTube-on visszanézhető. Bárki lemaradt, visszanézhető a csatornámon. A napokon belül szépen, komótosan, de föl fognak kerülni az újabbnál újabb részek is. Jó, ez a sorozat csak is kizárólag TikTokon készül. Eseményt szoktam létrehozni, mikor vagyok. Nagy általánosságban úgy szokott lenni, hogy délelőtt folyamán, hétköznap vagyok, általában 10-től 3-4-ig megszakításokkal szoktam játszani, így streamálni. Na, jól teszed, Gaben. A hungaricizmus az mindig egy jó dolog. A közben lassan elfogy a tartalék lóvém. Az arany tartalékaim. Hatodikok vagyunk a virágranglistán. Elkezdett a seregünk feltöltődni. Hölgyek, urak! A világ harmadik legnagyobb haderejével rendelkezünk. Ott a 3-as. Ott van. A hajót ne nézzétek, ma azzal nem foglalkozok. Az csak azért van, hogy legyen. Ott van. Harmadikok vagyunk. És kik előznek meg minket? A ruszkik. És még a német birodalomnál is erősebbek vagyunk. Szerintem legközelebb, hogyha leszek, akkor legközelebb, ami azt jelenti, hogy valószínűleg csütörtökön fogok újra streamelni, valószínűleg ugyanúgy 10 órától. Sajnos én nekem, megmondom őszintén, el kell, hogy köszönjek, pedig nagyon sajnálom, pedig elég sokan összegyűltünk, hogy tudjuk folytatni ezt a kis kampányt, de sajnálom, mennem kell, mert idő van, és a gyermekért az iskolába el kell menni, szóval mennem kell most már, így mostantól így el fogok köszönni tőletek. Én nagyon-nagyon szépen köszönök mindent, nagyon köszönöm, hogy itt voltatok velem, köszönöm az ajándékokat, köszönöm a lájkokat, és várok titeket legközelebb is vissza. Meg lesz az esemény, lehet akár regisztrálni is rá, csütörtökön fog biztos, hogy visszatérni és streamálni. Hát én köszönöm, hogy velem tartottatok. Na jó van, skacok! Legyetek jók, szép délutánt kívánok mindenkinek. Aztán csütörtökön akkor majd találkozunk, várok titeket újra. Majd akkor is. Na jó van. Addig is legyetek jók, hisz tudjátok, Maja Games. Mondj igent egy kis kikapcsolódásra. Na sziasztok!